Képzeld el, hogy van egy rendőrnyomozó, aki évek óta a legdurvább gyerekpornó bűnözők ellen harcol. Majd egyszer csak rájön, hogy a saját irodáját titkosszolgálati nyomásra küldték razziázni egy ellenzéki párt informatikusaira. Nem találtak gyerekpornót, de valami hasonlóan rossz dolgot igen. Ő Szabó Bence százados, akit ezen a ponton akár hívhatunk a magyar Snowdennek is. Ő az, aki kitállalt és lebuktatott egy gyanús műveletet, ami Magyarország legnagyobb ellenzéki pártjának informatikai rendszerét célozta meg. Ez a sztori tökéletesen bemutatja, hogy Huxley Brave New World-je és Orwell 1984-e egyszerre lépett életbe. Totális megfigyelés találkozik pszichológiai manipulációval. Mi pedig teljesen védtelenek vagyunk ellene. De ma részletesen megnézzük, hogy mi történt, és azt is, hogy te hogyan védekezhetsz ez ellen a hétköznapokban. Kezdjük az elején lépésről lépésre. Szabó Bence százados a Nemzeti Nyomozó Irodánál, az NNI-nél dolgozott a kiberbűnözési főosztály speciális nyomozóosztályán. Ez egy 25 fős elit csapat, akik kizárólag a gyermekek online szexuális kizsákmányolásával foglalkoznak. Gyermekpornográfia, online szexuális erőszak, grooming. Ezek a legsúlyosabb bűncselekmények, ahol nincs kegyelem, nincs politikai játszma. Mindenki dedikált szakember, aki fáradtságot nem kívélve azonosítja az elkövetőket és védi az áldozatokat. 2025. július 1-én érkezik egy névtelen bejelentés a Nemzeti Média és Hírközlési Hatóság, azaz az NMHH internet hotline-jára. A bejelentő azt írja, 3 gamer közösségből ismert személy egy ruházati tárgyba konkrétan övbe rejtett kamerával készül gyermekeket felvenni, a felvételt pedig szerverekre tölteni. Egyiküknél, Buthánál, a pesti rakparton található irodahajóján vannak a szerverek, ahonnan az anyagok felkerülnek az internetre. Ez önmagában nem lenne különös. Ilyen bejelentések érkeznek rendszeresen. Az NMHH-nak meg kellett volna küldeni a Szabó irodájának a bejelentést, ami július 2-án meg is történt. Csak hogy itt valami nagyon nem stimmel. Még mielőtt hozzájuk ér, már az NNI vezetőségénél landolt a bejelentés. Miért? Mert az Alkotmányvédelmi Hivatal, azaz az AH, odavitte. Ráadásul nem csak a bejelentést, hanem extra információkat is. Pontos lakcímeket, születési dátummal, anya-lánykori nevével, a kémöv pontos szerkezetét is leírták. Az AH üzenete világos volt. Azonnal házkutatást rendeljenek el, és foglalják le a szervereket, és az urat is. Szabó irodája általában másképp dolgozik. Névtelen bejelentésre soha nem rohannak neki azonnal. Előbb adatbázis ellenőrzést csinálnak, háttérvizsgálatot, hitelesítést végeznek. De felülről hatalmas volt a nyomás. Július 8-án megtörténik a házkutatás a 2 kulcsfiguránál. Butha irodahajóján a pesti rakparton, aki a Tisza párt informatikai infrastruktúrájáért, biztonságáért felel. És Gundalf agglomerációs lakásán, aki szintén Tisza közeli informatikus volt, de februárban kirúgták. Mindent visznek, ami adattároló. Asztali PC-k, laptopok, telefonok, tabletek, pendrive-ok, SD kártyák. Megtalálják a kémövet is, a kamerával benne. De itt jönnek a red flagek. Az AH ragaszkodik hozzá, hogy ők adják a forenzikus szakembert a helyszínre, holott az NNI-nek is saját forenzikus csapata van. Ők akarják végezni az adatmentést. Sőt, amikor a kollégák az irodahajón keresgélnek, ami nem szokványos épület, így nincs meg az alapirajza, az AH telefonon valós időben irányítja őket. Ez hónapokig tartó bírói engedéllyel végzett megfigyelés sejtett, de erről senki nem beszél. Hónapokig tart az adatmentés és elemzés. Ezt az AH csinálja, nem az NNI szokásos forenzikus csapata. Szabó október végén tért vissza egy külföldi kiküldetésről, mire megvan az eredmény. Mit találnak? Semmi gyerekpornó, egyetlen fájl sincs, még pornó érdeklődésre utaló keresés, könyvjelző vagy chat történet sem. A kifejezetten gyerekpornóra kalibrált algoritmusaik kézi átnézésük 0 találatot hoz. Még a titkosított eszközökön sem bukkan elő semmi nyom. De Butha titkosított telefonján valami sokkal súlyosabbat találnak. Képernyőfotókat egy Session nevű chat alkalmazásból. Ez végponttól végpontig titkosított, vagy end-to-end encryptionnel ellátott app. A szolgáltató sem lát bele, az üzenetek nem maradnak a szerveren. Csak azért bukkant elő, mert Gundalf screenshotokat készített a beszélgetésekről, és ezt elküldte Buthának. A chat 2025. február 9-től zajlik Gundalf és VE, vagy Henry között. Henry nem kérdez, hanem tud. Nem menj be az irodába ma, tudom, hogy XY e-mailt küldött neked, ne írd alá az önkéntes szerződést, ketyeg az óra, lejár az időd. Pontosan rálát a Tisza párt belső levelezésére, struktúrájára és napi eseményeire, mintha bentről nézni.
Aztán jön a kemény ajánlat. Tér vissza a Tiszába, szerezz belső hozzáférést a Tisza Világ applikációhoz, a talpramagyarok.hu e-mailekhez, a Cloudflare admin infókhoz, Rainforest szerverekhez. Cserébe Monero-t ajánlottak fel neki, ami ugye egy anonimitást garantáló kriptopénz, amit szinte lehetetlen nyomon követni. Azért itt tegyünk egy minimális kitérőt, hogy mennyire mókás az, hogy a köztudatban még mindig a bitcoin az, amit az emberek úgy hisznek, hogy bármilyen bűncselekmény vagy terrorizmus finanszírozására alkalmaznak, de az elkövetők is tisztában vannak azzal, hogy a bitcoin pseudonim, szóval hogyha egy ponton hozzájuk tudnák kötni címeket, amiről küldték a bitcoint, akkor minden tranzakció nyilvánosan visszakövethető lenne, ezért is történik itt a vesztegetés Monero-ban, nem BTC-ben. Na de vissza a témára. A konkrét árlista a Cloudflare-ért 24 millió forintnyit, a teljes csomagért pedig 130 millió forintnyi Monero-t ajánlottak fel Gundalfnak. Henry csapatról beszél, azt mondja, hogy mi vagyunk a legjobbak Magyarországon, Evelyn is velünk van, a régi Tisza IT vezetők felváltva dolgoztak nekünk, előre megmondja Gundalfnak a Visszhang csoport tagjainak az adatbázis szivárgását, ami másnap meg is történik. Októberben jön a Tisza Virág adatszivárgás, amelynek során felhasználó adatok ezrei kerültek ki. Henry terve egyértelmű volt, belső emberrel megbénítani a Tisza informatikai gerincét a kulcs pillanatban. Szabó Bence ekkora már teljesen átlette a helyzetet, egy hamis gyerekpornó bejelentés indítja el az egészet, amit valószínűleg maga az AH tett. Közben még nyomást gyakorolnak rájuk, az adatmentéseket elviszik, és még azt is próbálják elérni, hogy Buthát meg Gundalfot az adatszivárgás miatt gyanúsítsák meg. A vezetőségi értekezleten hatalmas a felháborodás, itt kijelentették, hogy ők egy gyerekpornó elleni harcoló elit csapat, és fel voltak háborodva, hogy miért kell politikai üggyel foglalkozniuk. Az a döntés született, hogy hivatalosan nem rögzíthetik a robotsarú rendszerben az adatokat, viszont árnyéknyomozást folytatnak, és Word dokumentumokban saját felelősségre megírnak mindent, hát ha később mégis nyomozhatnak hivatalosan az ügyben. Szabó felajánlotta, hogy majd ő átnézi az egészet át az Z-ig, mert nem tudta elfogadni, hogy a munkájukat politikai célokra használják. Az igazságérzete ezt nem hagyta. Február végén mindent elmondott a Direkt 36-nak egy másfél órás feltételen, a nyomozás részleteit, az AH beavatkozását, Henry üzeneteit. Ha szeretnéd ezt a teljes beszélgetést egyébként meghallgatni, akkor ennek a linkjét megtalálod a leírásban. Bence jól tudta, hogy ezzel véget ér a rendőri karrierje. Már be is adta a leszerelési kérelmét, de még a felmondási idejét töltötte. Megjelent a cikk, és azonnal reagált a rendszer. Házkutatást tartottak Szabó NN-is irodájában, ahol akkor még dolgozott, aztán a lakásán is. Hajnali 2-től 4-ig kihallgatták a központi nyomozó főügyészségen, hivatali visszaélés gyanújával. Pető András, a Direkt 36 társalapítója szerint Szabó számított erre. A felvételt azért tették közé, mert már elindult ellene az eljárás, és Szabó szerette volna, hogy meglegyen a bizonyíték, ha később nem tud beszélni. Ők nem mutatták meg előre a cikket, de részletes kérdéseket küldtek az NN-nek, így tudták, hogy mire készülnek. Csak ellene indult eljárás, a kollégáiról nincs hír. Ez pontosan megmutatja, hogy hogyan működik a rendszer. Valaki belülről megszólal, és másnap már azért van nála. A kollégái is frusztráltak voltak, mert ez időt vett el a valódi pedofilügyektől. A Nemzetbiztonsági Bizottság összeült, az AH jelentése 2022 és 23-as hackkel kapcsolatokról szólt, de a Tisza műveletre, Henryre és a nyomásgyakorlásra nem reagált. Ez az egész sztori azt mutatja meg, hogy mennyire végtelenek vagyunk, ha adatokat adunk meg politikai appokban, hírlevelekben, önkéntes regisztrációkban, de van megoldás, szóval most lépésről lépésre végigveszem, hogy milyen apró lépéseket tehetsz már ma. Első lépés, adatminimalizmus. Politikai appoknál, hírleveleknél soha ne add meg a teljes neved, címed, telefonszámod. Használj aliasokat regisztrációkor. Mondjuk Kovács János helyett írd be, hogy Jani55. Egyszeri e-mail címeket használj, mind a 10minutemail.com vagy a Protonmail ideiglenes fiók. iCloud esetén egyébként a rendszer itt is mindig felajánlja, hogy válaszd az alias e-mail opciót, ezt akkor érdemes elfogadni. Mindig kérdezd meg magadtól, hogy hová kerül az adat, kik férnek hozzá. Ha nincs világos adatkezelési tájékoztató, ne regisztrálj. Önkéntesként használj külön telefonszámot, mint a MySudo vagy a Google Voice, egyébként jó ráállt erre. Másodszor, titkosítás mindenhol. WhatsApp és Telegram helyett Signalt vagy Sessiont
használj. Ezeknél end-to-end titkosítás van, a szolgáltató sem lát bele a beszélgetésedben. VPN-t kapcsolj mindig, amikor böngészel, iVPN vagy Malvad egyébként a legjobb, mert itt bitcoinnal vagy készpénzzel is tudsz fizetni az anonimitás miatt. Jelszavakhoz az Apple-nél az alapértelmezett iCloud Keychain jó, máshol a Proton Mail Password menedzsere is jó lehet egyébként. Mindenhol használj több karakteres, hosszú, nehéz jelszó, ne mucika 12 legyen mindenhol a belépés. Ha bitcoinod van, azt hardware walleten tartsd. Legyen az Ledger, Trezor vagy bármilyen más hardware wallet, mert bankszámlazárolásnál így a kriptód offline marad. Ezeket a hardware tárcákat egyébként a webshopunkban bitcoinért is meg tudod venni, ha még nem rendelkeznél ilyennel. Mindenhol, ahol van rá lehetőség, legyen beállítva kétfaktoros azonosítás, a kódokat Authenticator appban generált, egész Androidra vagy Auth mind a kettőre, soha ne SMS-ben kérd a kétfaktoros azonosítást, mert mint az kiderül, nagyon könnyen klónozható, azt nagyon könnyen akár le is hallgathatják. Harmadszor, böngészés és eszközök. Én azt ajánlom, hogy Brave böngészőt használj, beépített tracker blokkolója van, privacy fókuszú. Androidon, hogyha Android telefonod van, kapcsold be a File-Based Encryption-t, iPhone-on ez egyébként alap, ott viszont fontos, hogy mindig legyél up-to-date a szoftver frissítésekkel. Soha ne nyisd meg ismeretlen csatolmányt vagy linket, még családtól sem. Frissítsd rendszeresen a telefonod, az appokat, a böngészőt. A Firefox is jó egyébként privacy kiegészítőkkel, a uBlock Origin és HTTPS Everywhere. Negyedszer, fejben is kell védekeznünk. Politikai regisztrációnál legyél szkeptikus, és tedd fel magadban a kérdést. Ez az adat kinek az érdeke? A felsorolt lépések egyike sem életbiztosítás egyébként, ha bármilyen kém szoftvert tesznek a telefonodra, akkor nyilvánvalóan ez mind hatástalan lesz. Viszont legálisan, bírói végzés nélkül ezt egyébként nem tehetik meg. Hogyha ezeket a lépéseket megteszed, akkor jóval nehezebb téged megcélozni. Ez az egész történet azt mutatja meg igazán, hogy mennyire törékeny a helyzetünk a digitális világban. Politikai appokba regisztrálsz, önkéntes vagy, adatokat adsz meg, és egyetlen rossz lépéssel célponttá válhatsz. Vagy belülről látod a rendszert, és kiállsz az igazságért. A közös bennük az, hogy tudatosság kell lépésről lépésre, és úgy kell védekeznünk. Szabó Bence bebizonyította, hogy beszélni kell, ki kell állni, még ha meg is fizeted az árát. Házkutatást kap, a kihallgatása hajnalig tart, de a felvétel megmarad, a cikk kint van, a történet pedig él. Ez azt jelenti, hogy van remény. Ha elég ember tudja, ha elég ember lép, a rendszer sem tudja elhallgatni örökké. Most rajtad a sor. Nézd meg a telefonod, hogy melyik politikai abban regisztráltál utoljára, miket írtál be. Mostantól biztosan másképp fogsz ránézni a dologra. Iratkozz fel, lájkold és oszd meg ezt a videót, ha szerinted fontos, hogy erről beszéljünk. Vagy írd meg kommentben, hogy te mit teszel mostantól az adataidért. Támogasd az oknyomozókat és a whistleblowereket, ha van rá lehetőséged. Maradjunk együtt éberek, mert ez csak a kezdet. Lehet, hogy legközelebb rólad szól a sztori. Köszönöm, hogy végignézted. Vigyázz magadra és az adataidra, és találkozunk a következő epizódban.